fogadják nagy szeretettel a Lantéstól ezévi emlékműsorát, ami most nem csupán egy eseményre emlékezik, hanem mindkét világháború hősi, magyar hősi halottaiért emlékére szól ez a műsor. Én csak annyit tennék hozzá a mai évek és a mostani idők történései közepette, hogy nagyon remélem, hogy csak ez a két világháború lesz, amiről meg kell emlékeznünk, és nem lesz egy következő. Mindannyian ezzel a lélekkel, és ezt kérve a Jóistentől emlékezzünk, és hát mondhatom, hogy is ünnepeljük. A postaunknál kétvén tamariszkusz pozódjában költhez. Rajt vas Krisztus. Állított a bősi halott fiat fejére Szőcs Antal, Csét Mária. Mohos Máli, több mint fél száz óta eszi eső, fagy, szél erózója. Nem térdel már, nem pihen árnyékában senki. Magára maradt a magánban. De nekem ott ül előtte az a sok ezer néma parasztpéldán. Kezükben gyűrt postala, rajta ott áll, vagy Kimbolunnál, vagy Domkanyarnál, a Doverdom, vagy eltűnt. Nem marad semmi. A múltban fut a pillanat. Isten kezében, vakidő sodrában, anyák, fiúk, mesztelen, koronátlan. Biztos vagyok abban, sajnos mindenütt van háborús halott, fogságot megjárt tífuszban, egyik borzasztó betegségben meghalt, ha szerencsés volt, abból kigyógyult, testben, lélekben megnyomorított túlélő. Hadifogoly, munkaszolgálatos koncentrációs táborban áldozatul esett, kitelepített Málen kínogotra, gulágba elhúzó családtag. Meggyalázott ő, akitől mindent elvett. Vagy sokat látott gyerekkoroktól, megfosztott gyerekek. Fiúk, kiskamaszok, akikből idejekorán lett családfő, húzva az igát, pontolva akárhogy is az apját, az idősebb testvér. Akikből mert kellett, korábban vállott férfi, hajuk vagy Kárpáti Sámból elsőre. Hál' Istennek éled a nemzet emlékezete, a megtartó emlékezet. S mi, akik most már itt állunk szeretettel, megrendülten emlékezünk rájuk. Hiszen azt mondják, mindenki, aki él, míg emlékeznek rájuk. A sok szép népdal, a könyvfakasztó szövegük érzelmes, de érzelmesnek is mondható kuplék, katonaballadák, amelyek ma előadásunkban is elhangzanak, annak idején kapaszkodók voltak a lövészárkokban. Esőben, sárban, félelemben. Sok második világháborús katona vitte magával a frontra a nagyháborút megjárt apja nótáskönyvét, amit lapozgatott, énekelgetett a lövészárkokban, s maga is kiegészítette újabbakkal. Naplókat írtak, verset, amelyek kicsit talán elviselhetőbbé tették a sok borzalmat, amelyet megéltek. Anyám, anyám, kedves édesanyám,
Isten azt, aki ezt csinálta, de még jobban, aki ezt kitalálta. Elviszik a magyar legényt messzire, német császár keserű kenyerére. Édes anyám, mi van a szívfájlítom fölös munkat. Kimerült félállomban hajnalig is révle még a lehajtott fejének árnyéka. Az állomáson a nép nagy izgalommal búcsúztott a fiai. A zenekarok játszották a lelkesítő indulókat, alkalmi szónokok a hazáról, hazafiasságról beszéltek. A bevonuló katonák pedig azzal vigasztalták az őket kísérő szeretteik, hogy a császár őfelsége azt mondta, mire a falevelek lehullanak, itt borúznak. Éljeneznek, sapkát lengetnek, minden katonán van valami piros, fehér, zöld, vagy szallag, vagy papírzászló a sapka mellett. A banda őrmestere magasra emeli a botját, és megharsanak a trombitákban a himnusz. Lekapjuk kalapunkat, sapkáinkat. Végig a vonaton halotti csend. A himnusznak vége, megszólal a Rákóczi induló. A búcsúzás megkezdődik. Öreg, fekete ruhás anyát láttam. Áttalálnak felé mozdulatlanként. Egy kis
öregasszony, a hátán a két katonarázs karral és a vadul szorító tenyérrel. A fejeket nem látom, csak ezt az ölelést. E hosszú, mozdulatlan fiúi ölelés. Soká, nagyon soká fogok még látni. Elnézést, de a szívem törjön. Éles trombita jel vált végig a mozdony felé. Az ezred trombitás fújja a beszállást. Mindenki a helyén van. A mozdony hosszan felvisít, és a vonat elindul. Ahogy lassan elgurulnak előttünk a vagonok, mindenképpen más munkát fújnak, eget felének. Karok, sapkák lengenek. Egyre gyorsabban szaladnak előttünk a vagonok. Aztán eltűnik az egész. Már csak az utolsó kocsi három piros lámpáját láttuk, de ordítva száll felénk a hang, az összekeveredett 10-20 vakaróta. Viszi a mozdony ezt a bátrató orvonat, a háborúba rohadó éneklőmonat. Egyre messzebb jönzünk. Aztán vége. La machina, gyorsan ki az állomásra. Lassan kéves anya, sírva-sírva néz utána. Ne sírj, édes anyád, visszajövök nem sokára. Hogyha meg nem halok valahol a nagy világban. Ne sírj, édes anyád, hozzánk sem ér a legtöbbjük talán. Fegyver helyett kötés a hősi vállon, potok viceg a roncsót, bén a láb. Szívünket márja száz nyomasztó álló. Miért nem szenvedhet köztünk legalább? Mikor megyen Galícia felé, míg a fák is sírnak, rezgő nyelva hullatja levelét, az is engem síra. Síra, síra, rezgő nyelva, borulj el a babám bálára, súg meg néki bele a fülébe, fáj, fáj, fáj a szívem, érted, babám? Fáj, fáj, fáj a szívem, érted? Kis egyhangú magyar állomások, éjjelző emberek itt-ott, virágos lányok, étellel kínálgató asszonyok. A bakák kiugrálnak, ahol csak lehet, tréfálnak, feleselnek a kérdezőkkel, ünneplik magukat. A bakák jókedvűek még. Sok az enni innivalójuk, otthoni zseppénzek, elemózsiák, újság nekik a messzire utazás. A sok éljen. Orlon túl Galícia, csupa apró állomás. Tisztán látom, miről van szó. Igen, igen sok ember közülünk az évben meg kell halni, ember okozta halála. És nagyon lehet, hogy közöttük leszek én is. Az
első világháború idején a fronton szolgáló katonák és családtagjaik számára a kapcsolattartás kizárólagos eszközei a tábori postai levelező napok, képes napok voltak. A fiút, a kedvest, az apát hazaváró családtagok néhány soros üzenetei mindennél többet jelentettek a lövészárkok poklában szenvedő katonáknak. A fotók alapján készült képes napok mellett óriási mennyiségben jelentek meg a színes, romantikus zsánerképeket ábrázoló üdvözlő lapok is, amely a frontra induló, a fronton élő, hazavágyó katonákat ábrázolja. Ámul tüzefénye, virági az éven, végigvárja, ígéri ezt a szörnyű időt, erős lesz a kedvemért és megmarad nekem. Akárhogy jövök, csak jöjjek vissza. Ő kigyógyít, megvigasztal. És ha Isten ments, fogjul esném, a világ végére is utána jön. Felkeres. Nem látlak én téged többé, soha, soha sem, hiszen te látod, te érted, könnyes a szemem. Nevemet hiába mondod, könnyedet hiába mondod, arcom mezején, valahol te tőled táll. Nevemet hiába mondod, könnyedet hiába mondod, arcom mezején, valahol te tőled távol, ott, ahol senki sem gyászol, ott halom meg én. Nem lesz egy tenyérnyi zöld hely, puszta síromon, elesett katonák te. Lesz a bánkosom, ahol
sanzonok, kuplik végigkeresték a világháborúkat. Ezek a dalok korabeli slágerek dallamára készültek. A szövegeket teljesen hétköznapi emberek írták, akik így próbálták feldolgozni a velük történeket, tragédiákat, sokszor könyvfacsaró stílusban is. Ha majd a nyarunknak vége, csendesen szikára úr, lennék, mint a régen édes, lennék, mint a régen úr. Hallod, hogy fújják a kürtőt, hallod-e a zene szót? Azt fújják előre rajta, amcsik már a riadó. Borulj a vállamra édes, estére én is segyen. Estére indul az ezres, mint hogy a mától leszek. Távoli, távoli tűzlél, az ezret pihenni tél. Alszik, mint ébred a hangnak, papír is lehúzált él. Otthon őt valaki várja, ő érte valaki sír. Fejét a kezére hajtja, és aztán csendesen ír. Másnap a kórházi ágyon fekszik a hatnagy szerint. Golyót találta a mellén, alig, hogy él már szegény. Doktorul az ezeket éve, adja ki tiszti ruhám. Nem fekszem többé az ágyon, mert éven magyar hazám. Nem lehet feled a dolgokból, benned még a hadnagy úr. A hadnagy még azon éjjel, megszökött a kórházból. Vége van az ütközetnek, vörösen száll le a nap. A hadnagy fordágya mellett, imádkozik már a nap. Viszontja szépszokat a égő torgatáról, s vércsúrog a földön, vércsúrog a fáról,
csapos nyelvet haza szerepüket. Csak egy éjszakára, vakintó csillagnak, mikor támad fénye, lássák meg arcuk a Sam folyó tükrébe, amikor magyar vért bőzölve hűbője, hogy sírva sikoltják, Istenem, ne többet! Küldjétek el őket csak egy éjszakára, hogy emlékezzenek az anyjuk kínjára. Csak egy éjszakára, hogy buminának össze megrémülve fázva, hogy fetrengne mind-mind, hogy meakulpázva, hogy tépni az ingét, hogy verni a mellét, hogy kiáltná bőve, Krisztusom, mi kell még? Krisztusom, mi kell még? Véreim, mit adjak árjáért a vérnek, csak én megmaradjak. Hogy esküdne mind-mind, sitetlen bűnében, akit sosem ismert, hogy hívná a Krisztust, hogy hívná az Isten. Magyar vérem ellen soha, soha többet. Csak egy éjszakára küldjétek el őket.
Thank you.
világháború nem volt hosszabb, mint az első, az úgynevezett nagy háború, de annál nagyobb emberveszteségeket szenvedett. A magyar vezetés a fegyveres semlegesség kudarca után a háborús részvétel minimalizálására törekedett, de a második magyar hadsereg keleti fronton elszenvedett veszteségei után 1944-45-ben Magyarország lényegében a szovjet és német erők ütköző zónájává vált, végül totális háborús vereséget szenvedett. Ennek következményeként az ország a szovjet katonaság kivonásáig szovjet felhatóság alatt maradt egészen 1990-ig. A 207 ezer fős magyar hadseregnek csak 80-90 ezerre volt tehető a harcoló létszáma. A többi kiegészítő alakulatokból áll. Ennek a 80-90 ezer katonának kellett volna a Don melletti 200 km hosszú frontszakaszt megvédeni úgy, hogy nem voltak felszerelve páncéltörőágyukkal, nehéz lövedekekkel, aknavetőkkel és sorozatlövésre alkalmas géppisztolyokkal. Egy áttörés esetére védelmet így természetesen nem tudtak kiépíteni az első vonalak. Nem érkeztek meg a meleg ruhák, raktárakban voltak innen több száz kilométerre, és nem érkeztek meg a németek által megígért fegyverek sem. Irénkém, én csak arra kérlek, imádkozzatok nagyon sokat, hogy ebből a földi pokolból csak még egyszer haza tudjak jönni. 15 napban egyszer mosakodtam, csupa rony és piszok az ember. Mindenütt halottak, megfagyott katonák, kigyózik a hosszú sor. Az emberek alig bánszorognak, csak az élet ösztön tartja mozgásban a lábukat. De fegyvert már alig látni a kezünkben, nem bírják tartani. Túl nagy lett a teher. A kegyetlen hideg, a mínusz 40 Celsius fok velünk hat, megbénítja az agyat is. Koppányi Sebestyén, főhadnagy. See.
szívemben csak ég csapok. A szovjet partizánok 50 ezer főt valósággal lemészárolta. Akit nem, az megfagyott, vagy éhhalálban veszett el. Mi, akik túléltük, az első éjszaka megállás nélkül meneteltünk a mínusz 40 fokos hidegbe. Aki leült, soha többé nem kelt fel. Százával láttam magyar katonákat két oldalt megfagyva ülni a hóban. Rettenetes látvány. Csontig lesoványodva, tifuszon átesve, csodával határos úton, de hazakerültem. Kb. 30 ezeren kerültünk fogságba. A katonák rettegtek a fogságtól, ahol a körülmények rosszabbak voltak, mint az első világégés után, s ahol tifusz járványtól volt. Aki beteg lett, napokig feküdt vérhasban, míg végül belehalt. Thank you.
Ha haza is kerültek, itthon egy szót nem beszélhettek róla, megbélyegezték őket. Magyarország az elhallgatás országa lett. Az újságok, a híradók sem számolt be időben a történtekről. Hosszú időbe tellett, míg a hazakerült sebesültek, szabadságos katonák révén elterjedt az országban, mi is történt ott valójában. A Don mellett olyan veszteséget szenvedett a magyar hadsereg, amit a háború végéig már nem tudott kiemelni. 1945 után az egész holti korszak fasizmusnak minősült, és ezáltal fasisztának a második magyar hadsereg is, hiszen a németek mellett álltunk. A második magyar hadsereg becsületét Nemes Kürti István Requiem egy magyar hadseregét című könyvében igyekezett megvédeni a 70-es évek elején, majd a 80-as években Csúri Sándor és Sára Sándor Krónika című filmükben állított emléket a Don kanyar magyar katonáinak. Ezt a filmet később a Magyar Televízió vetította. Ő a vég, a szín a
És nincs a keresztjőkkel kisebb írva. Mint keskeny fénysarva, a holdnegyed megálló sok-sok temető felett, engeszteli a sok-sok árvavér, ami kihullott, és nem tudta miért. Engeszteli, akik mártírként háltak, s nem tudták, a halál mi mélyen hajtott. Akiknek nem volt soha semmiük, s kiknek reménye derékba tört. Kis keskeny fénysarló, a holdnegyed meleg a puszta temetők felett, mintha tartozásként lerója, s millió fejtelők volna glória. Hiszen te vagy.